Nekem című fotósorozatomban a felnőtté válással együtt járó önállósodás folyamatát dolgoztam fel. Ez egy vizuális napló, amely az én valóságom nézőpontjából mutatja meg a történetünket. Mindenképpen szimbolikus jelentősége van a tekintetünk irányának, a tartalmi és kompozíciós elemek kapcsolódásának, az általunk elfoglalt tér nagyságának, annak csökkenésének, majd hiányának. A felnőtté válásunk során szembesülnünk kellett az ikerkapcsolatunk átalakulásával, amely kapcsolatnál szorosabbat elképzelni sem tudok. Életünk jelentős részét együtt töltöttük, azonban több mint 3 évvel ezelőtt az ikertestvérem külföldre költözött, így leginkább Skype-on keresztül tartjuk a kapcsolatot. Gyerekkorunkban anyukánk tudatosan nem öltöztetett minket ugyanolyan ruhába. Mi viszont nagyon is élveztünk összeöltözni, sőt, egymásnak beöltözni. Felvettük egymás ruháját, és utánoztuk a másik jellemző mondatait és mozdulatait, így egyfajta testen kívüli élményt sikerült elérnünk, mint hogyha kívülről láttuk volna magunkat. Amikor együtt voltunk, megszűnt számunkra a világ. Ezért a szüleink például az étkezőasztalnál is szétültettek minket. Régen annyira hasonlítottunk, hogy egymás nevére is hallgattuk. Több olyan gyerekkori képünk is van, amelyeken mi sem tudjuk megkülönböztetni magunkat. Sőt, vannak olyan emlékeink is, amelyeken a mai napig vitázunk, hogy melyikünkkel történt. Például, hogy kitörte el a fején tartva táncolva a családi görög vázát. Az egypetélyű ikreknek a DNS szerkezete is megegyezik. Azt mondják, hogy az ikrek közül az egyik mindig domináns. Szerintem az elsőszülött az. Ezzel az ikertestvérem természetesen nem ért egyet, ő 5 perccel hamarabb született. Régen saját nyelvünk is volt, amit rajtunk kívül senki nem értett. Amikor 5 éves korunktól külön szobánk lett, lefekvés után gyakran mentünk át a másik ágyába megbeszélni az aznapi fontos és vicces dolgokat. Amikor gimnáziumban párkapcsolatom lett, elmentünk az iskolapszichológushoz ezt az új helyzetet megbeszélni. Azt mondta, hogy innentől kezdve már sose lesz ugyanolyan a kapcsolatunk. Mi annyira megharagudtunk rá ezért a mondatért, hogy soha többet nem mentünk vissza hozzá. Évekkel később azonban rá kellett jönnünk, hogy mégiscsak neki lett igaza. A 2017-es év volt az utolsó, amikor együtt laktunk. 2010-es év. Akkor már 17. éve tanultuk ugyanazt egy osztályban, később ugyanazon a szakon. Fel sem merült bennünk, hogy egyáltalán lehet, vagy tudunk-e külön élni. Az ikertestvérem hamarabb vált felnőtté, mint én, így hamarabb is kezdett leválni rólam. Ezzel párhuzamosan Londonba költözött, így még intenzívebb lett a hiánya. Az elválás mindkettőnk számára nagyon fájdalmas volt. Én ezekkel a képekkel próbáltam meg feldolgozni a másik felemnek az elengedését, és elfogadni, hogy a közös út helyett végül mindketten a saját utunkat járjuk. Köszönöm.